Tehát új program írásához programozás üzemmódba kell kapcsolnunk, a kisházat megnyomjuk, a termék almenüben új programra kattintunk, a sorszámát automatikusan számolja a szoftver, tehát ezzel különösebben nem kell foglalkoznunk. Adunk egy tetszőleges nevet, próbanéven például Enterrel elfogadjuk. A következő mezőbe, ha az üres részre kattintok, azonnal felkínálja a meglévő termékprogramjaimnak a listáját. Ha egyet kiválasztok, például a Durma nevű 111-es sorszámú programot ki kell jelölnöm, a kiválasztás gombra kattintok, akkor ő ide beteszi. Ez annyit jelent, hogy most, amit írok programot, ennek a végén megadhatom, hogy 10 darabra van szükség, vagy 100, akkor amint a végére ért a programnak, tehát a 10 darab például meghajlításra került, automatikusan megnyitja nekünk ezt a programot. Általában erre a következő mezőre nincs szükség, ezért visszakattintok, én üresen fogom hagyni, nincs rá szükségem. A következő lépésként a bélyegre kattintva fölkínálja az összes beprogramozott szerszámunknak a listáját, kijelölöm, és a kiválasztásra kattintok. A következő az alsó szerszám, nekünk most a 16-os nyitás van a gépre felszerelve, ezért ezt kijelölöm és kiválasztom. Az következő az anyag, ha az acélra kattintok, azonnal földobja a lehetőségeket, alumínium, saváló és definiálható anyagminőség. Itt annyi a dolgunk, hogy kiválasztjuk, hogy melyiket szeretnénk. Mi most maradunk az acélnál, illetve mellette a szakító szilárdság szintén átírható, de ehhez tudnom kell pontosan az anyagot gyártó cégtől, hogy milyen szakító szilárdsága van annak az anyagnak, amit hajlítani fogok. Ajánlott alapesetben mindig ugyanazon az értéken hagyni, csak az anyag minőséget kiválasztani. Tehát acélt, alumíniumot vagy saválót. Következő a lemeznek a vastagsága. Nekünk 1,5-ös lemezünk van itt, beírjuk. A hossza, a szerszám hosszára is értendő, illetve a lemeznek a szélességét be kell írni, nekünk ez 600 mm körülbelül. A terítéket ő fogja kiszámolni majd a későbbiekben, ide is vissza tudunk jönni, illetve a programírás végén egy másik oldalon szintén meg tudjuk nézni. A méretek mező lehet külső vagy belső méret, ennél nagyon fontos, ha külsőt választok, akkor a következő oldalon majd, ha írni fogom a hajlítási hosszakat, akkor az összes méretet külső méretnek kell, hogy írjam, illetve ha belsőt választok, a későbbiekben az összes méretnek belsőnek kell lenni. Én most a külsőn fogom hagyni, bal alsó sarokban a legelső ikonnal lépek mindig tovább, a rajzra kattintva, van lehetőségem rajzolni, illetve ha még egyet kattintok, számokkal ugyanezt beírni. A lenti sorban mindig balról számolva a második ikonnal lépek vissza egy oldalt. Ha rajzolni szeretnék, az első vonalat kihúzom, az összes többi vonalat pontokban adom meg egy kattintással. A részletekkel az alsó sorban meg tudom jeleníteni a szögeket, megadni, hogy ez nem -50, hanem -90. A plusz és a mínusz értékek nagyon fontosak. Nagyon fontos megadni, ha Z-profilt hajlítok, Z-profilt rajzolni, ha U-profilt szeretnék, akkor U-profilt. Illetve egy gyors elérés, gyors 90 fok, ha erre kattintok, az összes fok azonnal a hozzá legközelebb eső plusz 90-hez vagy mínusz 90-hez fog kényszerülni. A megfelelő nézettel pedig tudjuk látni, tehát hogyha nem látom a rajzomat,
kinagyítani teljes képernyőre a rajzot. Én most egy Z-profilt szeretnék, bal alsó sarokban rákattintok a profil ikonra. Itt meg tudom változtatni a vonalak hosszát, tehát 200 mm-rel kezdjük, ebből adódó szög 90, ezt a rajzon már beállítottuk. A következő lehet 300 mm, hozzá tartozó szög -90, tehát a másik irányba menjen, és a következő hajlítási hosszam szintén 200 mm. Ha visszamegyek a rajzra, itt ugyanúgy lehet látni, hogy ez a kettő oldal együtt működik, tehát vagy rajzolok, vagy be tudom írni számokkal, hogy milyen hajlítási hoszt és szögeket szeretnék. Most a lemezünkhöz nekünk ez elég lesz 30 mm-re, illetve a záró oldalam is elég lesz 30 mm-re. A maradék oldalt mindig muszáj megadni, itt már szöget nem látunk, mert ugye véget ért a termékünk, viszont a gépnek, a szoftvernek fontos tudni, mert ezt is hozzá számolja a tonna értékéhez a későbbiekben. Bal alsó sarokban megint csak a legelső ikonnal tovább lépünk. Itt a szerszámozást tudjuk ellenőrizni, illetve megváltoztatni, ha mégsem azt szeretnénk, amit a legelső oldalon megadtunk. Tehát itt a felső szerszámom és az alsó szerszámom. Az alsó szerszámomhoz tartozó programszám és a neve, az eltolás 325 mm, ami annyit jelent, hogy nekünk a hosszunk 600 mm, ennek a gépnek a teljes szélessége 1200 mm széles, tehát 325 mm-t el kell, hogy számoljak balról jobbra a szerszámoktól, és onnan kell kezdenem a hajlítást. A felső szerszámra és az alsó szerszámra is ugyanez vonatkozik. A felső szerszámomnak az állapota, tehát ha így van a rádiusz, akkor a gép belseje felé fog nézni, ha megfordítom, akkor a szerszám rádiusz a gép külseje felé fog nézni. Fontos, hogy az alap szerszám befogók erre a befogatásra nem képesek, csak így tudjuk a szerszámot berakni a gépbe a szerszám befogatáshoz. A bal alsó sarokban az első ikonra ugyanúgy rákattintok, a termék sorrend táblázatot láthatjuk, ezt kézileg is meg tudjuk adni, illetve ha egy egyszerűbb hajlításunk van, nincs más dolgunk, középen az 1, 4, 2, 3 ikonra kapott értéket kiszámoltatjuk. Ha el lehet végezni a hajlítást megfelelően, akkor megjeleníti a grafikus nézetet a vezérlésen, és kezdhetjük is a hajlítást. Az alsó sorban ezen a képernyőn megjelennek különböző funkcióikonok, a lépések között lehet váltogatni, tehát ez az első lépésem, ezt itt fönt láthatjuk, 1/2, tehát 2 hajlításom van összesen, ebből most a legelsőt látjuk. Ha a következő lépésre kattintok, akkor a 2 hajlításból most a második hajlítást látjuk, és a grafikon is mutatja, hogy a szürke vonal azt mutatja, vissza kell húznom az anyagot és el kell forgatnom, tehát így kell berakni, illetve a sárga mutatja, hogy mi lesz ennek a végeredménye. Ha az első hajlításra kattintok, ugyanezt láthatjuk, tehát a szürke vonal mutatja, hogy hogy kell berakni a lemezt, és a sárga mutatja, hogy mi lesz ennek a végeredménye. Van lehetőségem a lemezt megforgatni, nem célszerű, tehát a szoftver helyes ütköztetést választott, a rövidebbik oldalt szeretném ütköztetni, viszont van lehetőség ezt megfordítani, tehát a sorrenden nem változtattam semmit, csak annyit, hogy nem a rövidebbik oldalt ütköztetem, hanem a hosszabbik oldalt ütköztetem. Ez nekünk nem megfelelő, tehát maradunk az eredeti kiszámolt
ütköztetésnél. Amikor a grafikus nézet megjelenik, ajánlott azonnal a mentés gombra kattintva, itt a yes-szel elfogadva, már írta is, hogy tárolva van ez a programunk, ehhez szükséges a 2-es lakat kulcsállás. A szivattyút bekapcsoljuk, félautomata üzemmódra kapcsolunk az első hajlításnál, félautomata üzemmód, és a zöld 1-est megnyomjuk, ekkor az ütköző már beállt, és hátra kell mennem a lemezemhez, beállítani az ütköző szélességét. Tehát a 2 rögzítő csavart meglazítjuk, és az ütközőket arányosan beállítjuk a lemezünk szélességéhez. Ebben az esetben a gépnél, ha nem motoros a magasságállítás, akkor ott a magasságot is be kell állítani, nekünk ez megfelelő. Ha bejöttem beállítani a hátsó ütközőt, a hátsó reset gombot újra kell aktiválnom. A félautomata üzemmódot és a zöld 1-est újra kell aktiválnom, és kezdhetem a hajlítást. A lemezt megfelelően ütköztetjük, és a pedálra lépve folyamatosan nyomjuk a pedált. Elvégezzük az első hajlítást. Megmérjük. Nekünk 109 fokot sikerült elsőre hajlítani, ezért félautomata üzemmódban voltam. Programozás üzemmódot megnyomom, a bal alsó sarokban a legelső ikonnal a grafikus nézetnek a szám szerinti oldalára kattintok. Itt 4 oszlop található, az első a cél, az aktuális, a lépés és a termék korrekció. A cél, amit az én általam megadott adatok alapján a szoftver kiszámolt, az aktuális, ahol most jelen pillanatban állnak a tengelyeim, illetve most a lépés korrekcióra van szükségünk, programozás üzemmódban. Az első lépéshez beírjuk a szögsorban, a korrekcióhoz kattintok, 109 fokot mértünk elsőre, Enterrel elfogadom. Ő az Y1-2-re kiszámolta, mennyivel kell lentebb menni, hogy bezárja ezt a 19 fokot különbséget, ami nekünk nem megfelelő, mert 90-et kértünk, és ezt mutatja is. Az alsó sorban a C-tengely, tehát asztalelő feszítés, ha kézi, akkor kézzel kell oda tekernem, ha motoros, akkor mutatja a tengelyt, nekünk ez most kézi, tehát nekem kell beállítanom a kézi asztalelő feszítést. Ha megvan a korrekció, újra félautomata üzemmódra kattintok, és a zöld 1-est megnyomom. Félautomata üzemmódban mindig maradni fog azon a lépésen, amelyiket én választottam. Az első termék beállításához mindig a félautomata üzemmódot használjuk. Én most lejavítom ezt a szöget, de megtehetném azt is, hogy egy új terméket hajlítok. Ha elvégezte a pedált, elengedem, újra megmérem az eredményt. 94 fokot kaptunk, ez még mindig nem elegendő nekünk. A másik felét is megmérem. Itt is 94-et mérek, tehát
a gép két végének szinkronizálása megfelelő. Programozás üzemmódba kattintok, ez nagyon fontos, ez nélkül adatot nem tudunk bevinni. Újra a lépéskorrekció oszlopba, a szögsorba oda kattintok, beírom, most viszont 94 fokot mértem, ő majd hozzáadja az előzőleg beírt korrekciómhoz. Félautomata üzemmódra kattintunk, a zöld egyest megnyomjuk, és újra lejavítjuk a terméket. Szögmérővel megmérjük, és ez már 90 fok, ez megfelelő. Ha elértem a kívánt szöget, programozás üzemmódra kattintok, elmentem a programot, fölül szeretném igen írni, ez az első lépés most megfelelő. A következő lépéshez lent az alsó sorban rákattintok a következő lépésre, most a 2-es lépést látjuk, ebben nincs is korrekció, itt is félautomata üzemmódra kapcsolok, a zöld egyest megnyomom, a grafikus oldalon a hajlítás ikonra kapcsolva megnézem, hogy kell ütköztetnem a lemezt, tehát így vettük ki, vissza kell húznom, vissza kell húznom és el kell fordítanom a lemezt. Ütköztetek, és a pedálra lépve, addig még a gerenda meg nem indul fölfele, nem engedem el a pedált. Itt is nyitottabb a szög. Alap esetben ez is 109 fokra sikerült. Alap esetben nem ennyire nyitott, de mindig nyitottabbnak kell, hogy legyen az első hajlításnak, mert csak így tudjuk pontosan korrekciózni a terméket. Bal alsó sarokban első ikonra kattintva programozás üzemmódba lépek. A korrekcióhoz, lépéskorrekcióhoz beírom, hogy 109 fokot kaptam, enterrel elfogadom, félautomata üzemmódba kapcsolok, zöld egyes, újra megmérjük, ...94 fok, tehát a gép megbízható abból a szempontból, hogy az első hajlításnál is ugyanezeket az értékeket kaptam, 94 fokot ráírom, tehát mindig azt írom be, amit jelen pillanatban mérek a lemezen, enterrel elfogadom, félautomata üzemmód, zöld egyest megnyomom. És az eredmény megfelelő. Programozás üzemmódba kapcsolok, elmentem a programot, most teljesen korrekt a program, bármikor újra betölthetem, a kisházzal főmenübe kilépek, a listát megnyitva, itt látható, amit elmentettünk próbanéven, 3-as sorszámmal. Ha betöltöm ugyanezt a programot, akkor a korrekciók benne maradtak, és újra el lehet kezdeni ezt a terméket gyártani.